Start, elmond a nap első futam elég gyengén jött ki, Maiko a startgépből, valamint Kamaftu is gyengén kapott lábra, a többiek viszont nagyon jól jöttek el, szinte együtt az egész társaság, Káplár vezet, ott van mellette Tyrannus jó pozícióban, illetve nagyon jól jött el Vincent is az indítás után, amikor túl vannak az első néhány száz méteren a lovak, ott van Melody Girl is a közvetlen élmezőnyben, valamint Angel-t is ott látom, amikor már csak mint egy jó 1100 méterünk van hátra a célig, 3-4-5 ló is fejfejt az élén, a favoritok közül Szek nagyon jól tartja magát belül a falon, Szek mellett ott látom egyelőre változatlanul még Angel-t mögöttük, illetve Káplárt látom ott, Tyrannus látom ott, és változatlanul Vincent az, aki borzasztóan erősnek tűnik egyelőre, amikor az utolsó 600 méteren belül vannak a telivérek. Szek, valamint Vincent, ők ketten vannak az élen kívül, Tyrannus zárkozik, jól jön még mindig Angel, és próbálja Jean-Pierre López följebb lovagolni Káplárt is a közvetlen fronthoz. Az utolsó 400 méteren belül teljesen nyílt egyelőre még a nap első futama. Szek vezet mellett, ott van Angel. Szek, Angel, Vincent, ők hárman az élen, Káplár mondogatjuk negyedik pozícióban, kívül Tyrannus zárkozik, legkívül pedig jön a nagyon megbízható Melody Girl. Amikor a távoszlopban belül vannak már a telivérek, még mindig magabiztosan Angel vezet, Szek egy másodperc alatt visszaesett, és egészen biztos, hogy nincs dobogon. Angel megnyereti a versenyt, vagy Tyrannus? Angel, Tyrannus, Melody Girl, hárman küzdenek a győzelemért, és Angel nyeri a versenyt német Sándorral. Angel az első, Angel magabiztos győzelmet ad a Tyrannus, Melody Girl, és Káplár a negyedik végül.